És ugye az oroszok azért eléggé, hát mondjuk úgy, hogy elég nagy pofonba belefutottak a csecsenek esetében. Minden csak azt nem gondoltak, hogy a csecsek ilyen, hát mondjuk állni fogják a pofonokat, ugye, hogy is mondja, és sem ugye az a legény, aki a gáton adja pofont, hanem aki ugye bírja és állja is, hát a csecsenek állták, és hát gyakorlatilag itt azért ők nagyon komolyan benne voltak ezekben a gerilla hadműveletekben, stb. Van ez a hugging technika, hogy nagyon közel mentek a oroszokhoz, az azért volt szükséges és optimális, mert ugye így a oroszok nem tudták szétbombázni, legalábbis még a hadművelet egy részébe Groznyit, majd utána ez azért eléggé sajnos szét fog esni, de még aztán jön erre a másik háború, amikor ugye Groznyi gyakorlatilag földig lesz rombolva, mint ugye a szíriai háborúban több szíriai város. Ennyire ne rohanjunk előre. A lényeg az az, hogy 96-ban vagyunk, vége gyakorlatilag ennek első csecsen háborúnak, és az oroszok azért, hát hogy mondjam, ma előjött a gyermekkori szopó reflex, tehát ez azért nem annyira jött össze, egy borzasztóan nagy presztízs veszteséget szenvedtek, és hát elég katonailag is azért nem volt ez annyira nagyon egyértelmű. Mindegy, annyi a lényeg, hogy gyakorlatilag jön egy pár éves ilyen átmeneti állapot Csecsen föld területén. Itt ugye van választásuk is, itt nagyon izgalmas. 97-ben ugye volt egy tag, egy bizonyos Baszajev, egy szélsőséges vonalat képviselte, aki azt mondta, hogy itt már bizony nem lesz többet orosz, kipucoljuk őket, egész Kaukázusból kipucoljuk ezt be, mert ugye a vallás, az iszlámra való hivatkozás, hozzunk létre egy kaukázusi, de legalább egy észak-kaukázusi emirátus, és ugye az majd lesz egy tökéletes pofozó zónája az oroszoknak, hogy oda mernek jönni. A srácra majd még érdemes visszatérni a későbbiekben. Mindegy. És annyi a lényeg, hogy hát a csecsenek se nyertek nagyon sokat ebben az átmeneti időszakban, gyakorlatilag a gazdaság romokban, a drog, az emberkereskedelem a zegekbe száll, mondjuk ez egy pici képzavar, inkább határokon átszállt, vagy ment, mindegy. És ennyi a lényeg, hogy rövidesen eljön a második háború, amely mit ad Isten, ugye később nyugaton nagyon ismert lesz, a nemzetközi terrorizmus elleni fellépés jegyében indították meg Moszkvából, ugye 99-ben, és ez a 2000-es évek elejéig tartott. Ez egy borzasztóan kegyetlen véres háború, ez is gyakorlatilag itt a Csecsen főváros Groznyit földig rombolják. Ez megint fontos lesz, mert hogy később újjáépül, de hogy, miért, és ez hogy kapcsolódik Ramzan Kadyrovhoz és Putyin kapcsolatához, innen folytatjuk.